Negyedik alkalommal rendezték meg a Dereje Fesztivált Aldebrőn a hétvégén. A hírvéd jeggyel rendelkező specialitásnak számító étel receptjét a több mint 250 évvel ezelőtt Aldebrőre települő németek hozták magukkal. 5 évvel ezelőtt, ahogy ugye nagy táján polgármester váltás lett, ők nem akarták a Derejét továbbvinni, és mi szívesen csináljuk ezt. Az asszonyok nagy tájáról mindig elhozták az első vagy a második díjat, és ezt a hagyományt szeretnénk továbbvinni az őseink, anyáinknak a különleges süteményeket, a krikszkraszi, vagy akár megemlíthetném a ugyancsak hírvédjegyes folytottunkat, ami ugye páratlan, tehát nincs Magyarországon, nem nagyon készítenek ilyen ételeket. Délelőtt 14 főzőcsapat szorgoskodott a község történelmi emlékpartjában. Közülük a legtöbben főtt vagy sült derejét készítettek finomabbnál finomabb töltelékkel. A polgármester elmondta, a programtól a közösségépítést várják, valamint ez lehetőséget biztosít a más települések német nemzetiségi önkormányzataival a kapcsolatépítésre is. Most próbáljuk erősíteni ezt a vonalat. Az igazság, hogy ugye elnyomtak 40 éven keresztül minket, és a német nyelv is elfelejtődött. Most nehezen, de beindult egy énekkar, egy tánckar, és meg lehet majd nézni, nagyon színvonalas előadást fognak majd mutatni. Sesták Ernőnének már nagy rutinja van a dereje készítésben. Aldebrőt német betelepített község, 275 éve telepítették be, és ez egy hagyományos sváb étel. A másik hagyományos sváb ételünk még a folytott. Ez mind a kettő hírvédjegyes, mind a két étel. És ezt, tehát most főleg mióta ez a Dereje Fesztivál van, azóta nagyon divatos étek itt Aldebrőn. A vendégeket látunk így községi szinten, általában ezzel a finomsággal szoktuk őket megvendégelni. A dereje készítést szeretnék átadni a fiataloknak is. A gyerekekkel szoktunk mi, például tavaly is, meg az idén is tervezzük, hogy saját lakáson készítünk derejét. Tavaly is volt egy ilyen idézőjelben próbasütés. Tehát meg lehet őket készíteni, vagy kérdezni, nagyon szépen tudják az alapanyagot, a készítés menetét, de mivel itt forró olajjal dolgozunk, tehát mi az árusítást, a kiszolgálást bízzuk rájuk. A lányok is így tanulták meg a dereje készítést. A tésztának minél jobban ki kell gyúrni, és igazából az a lényege, hogy a tölteléket minél különlegesebbek legyenek, és jó, hogyha valami újat alkotunk. Ti mennyire, mikor ismerkedtetek meg a dereje készítésre? 2 éve volt az első év, amikor eljöttünk, és mi is próbáltunk versenyezni. Otthon próbáltatok már derejét sütni? Mi már próbáltunk egyszer sütni, és finom is volt.